Tanuljunk a mindenkori közösségi létből kibúvó igazságokból. Gondoljunk a végső menedékre, mely szerint ne legyenek hívságos álmaink, mert azok így is, úgy is csak álmok maradnak majd. Tanuljunk hibáinkból, szertelenséggel övezett mozdulatainkból, amelyekkel a bántás szándéka nélkül ugyan, de szomorúságot okoztunk. Tanuljunk szándékot, vagy csak elvétett gondolatainkból, a szószedetek szintjén leírhatatlanokból. Tanuljunk a csendes házak és a lakótelepi álljátékok fontosságáról, a köszönés biztonságáról, az érintés felelősségéről és a mindenkor bizonyosságot adó mosolyról, szemközelben, kézközelben. Tanuljuk a csöndet, elutasítva a hangoskodó semmit, ezzel tetten érve a halkat. Tanuljunk rácsodálkozni a mindennapokra, legyen az bársony, vagy ha úgy van, posztó. Tanuljuk a maradás és az öröm szentségét újra, illetve a követés távolságát újra és újra. Tanuljuk a kicsiny örömöknek örülni, bánatokat tisztelni, ünnepeket méltósággal ülni, felemelt vagy lehajtott fejjel egyaránt. Tanuljuk a békességet, a szemmel mérhető becsületet, a tisztességet. Tanuljunk embernek maradni, szerencsés és torz időkben egyaránt. Tanuljunk barátok lenni és szeretni.